Hail the Kangaroo-hoz érkezett egy új DLC, a Bend the Rules. Erre kíváncsi vagyok, mert ez új pályákat ad hozzá, új boss, új story, vagy nem tudom mi. Annyi biztos, hogy... A feliratot kihagyta lengyelül, vagy... A felirat miért nem... De legalább angol lenne a felirat. Itt van akkor ez a ráksereg, és akkor nagyok lettek, és akkor a várost el fogják kapni, gondolom én. Ja, és jön neki... Ez már benne volt. Ez a kút, az benne volt. Várjál, most is valami... Nem, most rendes magyar. Jó, csak lehet, hogy nem érkezett hozzá. Akkor felírhat, hogy magyarul se, vagy hát, azt tudom, hogy akkor egy... Ez így rendben. Megváltozott akkor a helyzet valamilyen szinten. Vissza kell egy kicsit szoknom, akkor duplaugrás, pörgés, de jó. Ez akkor meg a harcrendszer, jó, oké. Skint elvették a skinemet, ó, miért vettétek el? Na várjunk, lássuk, milyen feloldani való, milyen tenni való, vagy ennyi rúna, még 5, és Morevek Nostiti című pálya. Ez akkor így kb. Így a nulláról kezdi újra a játékot, mert az érmék is, akkor ugyanúgy meg kell szereznem az érméket, pedig azokat a király skineket, amiket beszereztem, azokat nagyon nagy szeretettel használtam volna, meg a DLC-k is. Hát eddig a DLC-k is ilyen skinek voltak csak, de most akkor úgy tűnik, hogy akkor folytatódik így a sztori, és hát visszaálltottam angolra, hogy hát akkor így rendben lesz. Itt gondolom az majd kinyílik, de merre van nekünk a fő pálya, amit mi el tudunk érni, mert itt vezetget minket az sok érme, csak mindig olyanhoz, ami még nem érhető el. Hopp, egy gong oda. Nézzük, melyik pálya lesz elérhető. Lehet, hogy a korábbi pályák lesznek kicsit megváltoztatva. Meglátjuk, ott is egy lezárta. Itt van, itt jó, elérhető. Hoppá, ja, ez vissza az eredeti játékhoz. Ja, elérhető, de akkor jövök az arany skinem, mert hát azt kellett a legtöbbet úgy farmolgatni, hogy az meg legyen a sok érmét. Na, de akkor nézzük, hol van itt akkor egy pálya, hogy lehet csak én ne istem el. Na, ide egy kell, jó, csak így itt távolra nem tűnik, hogy fel lehet oldani, vagy ki lehet nyitni. De akkor itt van a vízesés szigetek, oké, na meglátjuk akkor mennyi lesz itt vízesés meg szigetek. Jó kis platformerkedésnek első pályának tűnik, ugyanis így szoktak kb. Kezdődni. Na jó, hoppá, egyből itt van egy cuckó, azt mondja, hogy 5, 3 és 1. Jó, hát akkor megpróbáljuk ezeket összegyűjteni, de gondolom úgy el lesznek rejtve, hogy majd vissza kell lesz térni. Minden esetre 5 darab pálya van elvileg ebbe a DLC-be, és akkor ez egy ilyen kis sztorival így kiegészült. Jó, ott ellenfeleknél, amikor ő dobálózik, szerintem nagy extra újdonság ellenfeleknél nem lesz, de azért már is küldöm neki visszafelé a támadást, hogyha szeretnének támadni ellene csat, így bizony, hát majd visszanézek, hogy merre vannak majd gyűjteni valók, mi a helyzet, de azt tudom, hogy már is megyek és szétkapok mindenkit, szevasztok egyszerre, kettő, oda-vissza támadás, jó, a tüzes ököllel együtt, mondjuk ide, ez itt egy időpróban lenne itt, jó, karikákon át, és akkor ez egy verseny, de merre indul, erre indulás, jó, ide kell a tüzes, így ez így kell, erre, hopp, jó, 19, ja, megy lebújni az idő. Ugye az a karika ott mit fog boostot ad, vagy csak egy tennivaló, hogy át kell ugorni, gondolom. Azt mondja át. Jó. 19, az nem volt, visszafel tudsz, áh! Ó, csapda is van még 10 másodperc, ez így meg is van. Mit adunk között? Ja. Jó, ennyi cuckó. Jó, ennyi jutalom. Azt hittem kapunk valami betűt, vagy valami más is, de hát ha nem, akkor nem, nincs abból semmi probléma. Nézzünk el ide. Jó, tízes. Már csak egy szíves. Tényleg a szívecskék hova tűntek? Mert hát úgy volt, hogy... Hát igen, nekem több volt, én vásároltam a főjátékba, de most újra kezdődik. Attól még király. Szerintem jó kis kaland ez. És akkor jöttek azok a csípelyekék ott fentre. Nekünk 12 ellenfelet kell legyezni, de itt van mind a 12. Már egy összetetlen. Most fognak megérni. Jó, akkor nyomjunk rá egy ilyen nagy támadást. Az a gorilla nem fogja megkapni még, úgyhogy
Várj egy kicsit, eljövünk, és most a támadás háromszög egy check, annyi neki így bizony jól van, aztán még, várjál, nincsen, a tüzeseket vegyünk fel, ott a másik oldal is vannak, mire feladták ezt a sok tüzes, nem használtuk, Oké. Rendben van. Itt a második. Szerintem ott kell középen. Speedrun technikán lehet, hogy az ki lehetett volna kerülni ezt az egészet, vagy hát jó kérdés. Annyi biztos, hogy ez a checkpoint most már. Már a checkpoint az nem az a kis, ahol ez egy menekülős tudsz vezni. Mondja, fordulok arra, nem? Arra azt hittem. Szóval ott lehet, hogy ki lehetett volna kerülni. Itt meg megint valamilyen időpróba lesz. Ez akkor, hát úgy tűnik ilyen kötelező velem ez az időpróba, mert egyébként nem jönnek ezek a platformok elő. Én legalábbis úgy gondolom, hogy akkor azok maradnak. Az eltalált. Itt tényleg figyelni kell az életpontra, mert három azért nem túl sok. Három szívecske. Itt most nem írja, hogy hány darab ellenfél lesz, de dobálnak. Oké, kaptunk plusz időt. Ja nem, ennyi volt a teljesítés. Jó, egy élet. Hát közt tényleg az is nullázódott. Négy élettel kezdtük, hogy hogy volt a játék. Jó, akkor így. De csak hopp, itt alatta. Igaz? Ó, az a majom fej barlang. És a K betű ott látszódik. Még csak most jutottunk el az első betűig, mert nem hagytam ki egyet se. Kérdés, hogy oda vezet-e? Hát ez az időpróba, ez nem oda vezet, hanem föl, igen, ugye vissza, ez egy kör folyamat úgy tűnik. Pedig a másik irányba is lehetett volna menni. Ezt várjuk meg. Jó, keresztül. Várjuk meg ezt. De közben dobálnak, egy élet van. Várj, gyorsba. Majdnem jött. 40 másodperc, ez soknak tűnik, de szerintem annyira azért, mert teljesen végig kell menni, és még nem tudjuk, milyen kihívások lesznek itt. De elég jó, ez már szint, ez már nehézségi szint, amit itt így most csinálnak. Hát igen, aki ügyes platformerkedő, annak nem az a kihívás, hogy tud-e platformerkedni, hanem az, hogy milyen gyorsan tudja azt teljesíteni. És hát így akkor ezt így bele is építették egy az egybe, ugye. Jó, történet. Bele is építve. A K betű az akkor ott most kimarad, de ide át. De erre kell jönni, vagy be kell menni. Vissza, hello! Itt most ide jussunk be? Ja, ez a cél, jó. Akkor azt megcsináltam, a K betűért visszamenjünk, ha már akkor így összegyűltem szépen. Habár ezzel vissza. De csak le fog járni szerintem ez a... túl is ugrottam. Jó, és akkor így megvan az első betű. Fúha, 5 ilyen hosszú pálya lesz benne? Az igen. Jó, megdolgoztak akkor azért a DLC-t. Haladjunk tovább, és lássuk, hogy milyen kíváncsi. Egy poke érkezik, vagy... lejön, és akkor utána előtt támad. Jó, legyőzni, vagy hát nem is kell legyőzni, szerintem legalábbis. Arra checkpoint, arra meg egy láda. Azt mondom, először a checkpointot aktiváljuk, és akkor visszamegyek a kincses ládáért, megnézzük, hogy esetleg nem egy drága kő van benne. Oho, hát ha nem is benne, de mögötte így csillog-villog. Jó, ez szépen el volt rejtve szerintem. Gyorsan tovább, mert ezek szúrósak. Rendben, és aztán lent nem, ott ugrándozik valamelyik halacska, itt oldalt kerülő, bár figyelj, itt is valami rejtett, azt hittem lesz, figyelek pedig amennyire csak tudok, hoppá, majmok itt vannak, és egy dobálós ott, szóval azt mondom, először jönnék el a kókusz figurámhoz, vagy akármint mangót dobál, vagy bumpát, hoppá, kamera ott azért. Ó, itt van kettő, csak kicsi, simán egy-kettő. Hát ez így kellemes. Jó, és akkor jaj, itt van megint a kihívás. Úgy tűnik akkor hajnál van, de valami jutalom, vagy valami nincsen ahhoz, hogyha...
hogyha én ezeket időre teljesítem, tehát tényleg ezeket kötelező időre, mert akkor itt aztán van nehézségi szint tényleg. Hogyha mondjuk valaki úgy, hát mondjuk ahogy kezdi a játékot, szerintem nem ezzel akarja kezdeni, de tényleg. Szép, főleg most is figyeld. Oda akar kapasz... ide megkapaszkodtam, de leállt az ide. És ez egy mínusz élet? Hova teszel vissza? Ja, ott a cél. Hát érek oda... Jó! Fú, ez tényleg izgalmas. Szerintem. De az idő teszi az emel, csak simán annyi lenne, hogy... tehát mondjuk a hátlóba. Jó, azt mondja, hát itt muszáj letenni és rá kell ütni aztán, és akkor változtat, hogy... Ez hogy is van ez a... Hogy vált át? Vagy a másik, úgy emlékszem, volt, hogy ráütött, vagy... Volt, hogy átváltozik az a... Nem arra kellett ráütni erre, és akkor változott át, hogy... Na itt most ezen leesnék. Eldobni lehet-e? Ja, ez aktiválós, ja, tényleg. Elfelejtettem már, hogy hogy is működött ez. Ezt itt. Ja, mondjuk ez lehet. Igen, így. Jó. Kifelé, itt aztán újra beaktiváljuk, és akkor ide elhelyezzük. Ez itt. Rendben. Vagy nem. Nem csinált semmit. Nem csinál, hello. Tudod, hello, akkor most hogy menjek tovább, hellókám, most akkor hogy menjek innen? Hát át tudok ugolni, de azt hiszem, hogy... Kellene kettő darab kellene? Ide is egyet? Valami nekem itt nem stimmel, de hát én megyek tovább a pályán, csak kiderül, hogy mit akar a játék. Hát ide áthoz felőlem, hát ez most kicsit ilyen furának tűnik, de akkor nézzük le. Hoppó, figurák, dobálózó, egyik, és aztán a másik is szédülve, legyőzve itt a nagy, nekik egy támadó, jó, le is győzve, habár még lesz kapu nyitva, ott csúszunk lefelé, ami olyasminak tűnt, úgyhogy lássuk. Ott milyen kihívás lesz tovább. Annál a kettő résznél ott azt nem tudom, hogy hol kell azt a kristályt vinni, vagy hogyan, de túljutottunk, és szerintem ez a lényeg. Még egy időkihívás, jó platformerkedés, hatalmas pályát! Fú, de király! Na, ugye a checkpoint. Jó, ott hát a vízesés mögött tudjátok gyűjteni valahol. Ez O betű? Na, akkor az ki is maradt. Hoppá! Ezt se adják ingyen, úgy tűnik. Jó, csett és az annyi. Békák még jönnek négyen. Hát igen, még az könnyű, vagy a... Könnyű lenne, hogyha egyszerre az összes itt lenne, mert az ilyen háromszöges nagy csapással, ugyebár mindenkit akkor úgy legyőznénk. De így most... hát na. Így most azért... Nagyobb a kihívás, hogy miután legyőztük a nagyot, feltételezi a játék, hogy nagy ütéssel, akkor utána adja a négy kicsit, és akkor megint harcolni kell. Jó, hogy fél perces időpróba. Az időpróbák is vannak így pályákon, fú, de hirtelenül visszamozduló platform. Azok leesnek, ez igen, ez már így kihívás, ez az igazi KO the Kangaroo élmény. Hoppa, annyi neki. Nagy hangeffekt nem volt hozzá, de meg is az a díj. Hoppó! Á, és most az, te most esik le! Téged szerintem nem kötelező legyőzni. Bár lehet, hogy adott volna plusz másodpercet, de ez anélkül is. Végig csúszunk. Bum! Megvan a második rúnánk, ezzel pedig hajózunk.
hajózunk vissza a Hoopaloo-sziget, ez a tyú, a pálya kész, achievement feloldva. Na de azért hiányzott még az A betű megszerzés. Ez egy nagyon király, izgalmas DLC lesz, ez egy újabb kert csináló, hogy akkor nyomjuk-e végig teljes mértékben a maradék pályákat is, szeretnétek-e látni, mert a KO az rég volt, viszont most így fel kell mérni, hogy milyen az érdeklődési szint. Nyomhatjuk meg, mert még van 4 pálya, abból van hard verzió is elvileg pályánk, így megnézzük, hogy itt esetleg mond-e már a játék valamit, hogy megyünk a change difficulty, van nehézségi szint, easy, meg van a, vagy van a normál, az 15 perc alatt teljesítettem, és még hiányzik az A betű, és van a hard, fuhu.